Fantasztikus. Ezt tényleg nem hiszem el. Micsoda drámai belépő. Rég láttalak, mikor is volt az? Mondjuk tegnap? Ezt légy ne kezdjük előről. Csak essünk túl rajta, és már el is megyek. Bocsi, a napi rendem szerint úgyis pont le kell, hogy szarjam. Meg amúgy is nem tök mindegy. Másnap úgyis visszatérsz, és ugyanúgy csesztetni fogsz. Csak hogy tisztázzuk, te béreltél fel engem. Na ide figyelj, hányszor találkoztunk már? Ez most pont az 1000. Remek, ezen jubileumi alkalom véget, most eljön az a pillanat, hogy végre békén hagysz. Ide le is fekszek. Ez most komoly. Aha, hagyjál már. Kezd el fogyni a türelmem. Csak egyetlen egy dolgot kérek. Több 100-szor megtettem már, mert tökömért akarod 1000-egyére is. Mert sose érted a lényeget. Nem elég, ha csak megteszed. Máshogy, mint a többiek. Te csak szimplán nem vagy erre hajlandó, hogy megcsináld. Persze, hogy nem. Minden egyes nap kicseszettől ugyanaz. Véget nem érő szívás széria. Állandóan a helyzetekre fogás. Az egyetlen egy ember, aki meg tudná változtatni az életedet, az te vagy. Ez egy baromság. Üss meg! Kezdődik. Üss meg! Nem fognak megütni! Nem csak viccből jövök érted minden nap. Azért vagyok itt, hogy végre kinyílt a szemedet. Üss meg! Egy okot mondj, hogy miért. Mert az élet szép! De nekem... Hát, harcolj érte. Ahelyett, hogy másokat eltaszítasz magadtól. Utálok! Üss meg! Nem! Üss meg! Nem, hagyjál békén! Békén hagylak, ha végre úgy ütsz meg, hogy visszaszerzed a hitedet! Üss meg! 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 Üss meg!